napot kívánok! Remény Gábor, Rács, Kazánkovás, nőgyógyász, magánállatorvos vagyok. Na hát, kedves vendégek, mielőtt egy rendes ember valahova bekéreszkedik, hát be is szokott mutatkozni. Követek jöttek hozzám messze Perzsiából, hogy jöjjek el önökhöz Nyírbogdány falváról. Demjén Gábor a becsületes nevem, és hozzám tartozik ez, mint a vőfély életem. Mesterségem ősi szokás, jól tudom, na de amíg élek, folytatom. Mert utódja vagyok én Attila királynak, még ma is enyém egy harmada az ő országának. És a vőlegény uramnak mennyegzős hatalma, kinek ebbe a házba, remélem, lesz birodalma. Halljunk szót! Halljunk! Zenész orgonájának szűnjön meg zengése, sarkantyúnak is szűnjön meg csendülő pengése, mert búcsúztatásomnak most egyszer kezdése. Mert a vőlegény búcsúzik most mindenkitől, a szívből szerető, drága jó, rokonságtól. Mert úgy illő, ha az úton elindulunk, hogy Isten és ember előtt mi híven beszámolunk. Zeng búcsú szavam hullanak könnyeim, mert tőletek búcsúzom, rokonaim, ismerőseim. Kedves édesanyám, először te hozzád fordulok, fáj nagyon a szívem, mert te tőled búcsúzom. Anyám, kedves édesanyám, hadd menjek ki házadnak ajtaján. Mert köszönöm, anyám, hogy felneveltél, hogy te én élettem, ilyen sok jót tettél. Ha megbántottalak, azt én már bánom. Áldjon meg az Isten, én szívemből kívánom. Csókold meg hát őt. Na halljunk szót, kedves vendégek! Mielőtt elindulnánk az esküvői útra, szenteljünk néhány szót a mennyasszony búcsúztatóra. Mert mielőtt elvinnénk a ház virágszálát, hadd mondjam el az ő szíve óhajtását. Na de nem kell félni, szava nem vészel. Csak majd Laci barátom győzze őt hallgatni elégszer. Zeng búcsú szavam hullanak könnyeim, mert tőletek búcsúzom most, drága szüleim. Hatalmas Úristen a világ teremtője, kérjük tekints le ezen jó szülőkre. Kedves édesapám, először te hozzád fordulok, búcsúzó szavamat zokogva indítom. Most elmegyek a háztól, mert hív az élet, ám tied a lelkem, és az Isten az életednek hosszú határ mérjen. Lépted legyen illatos virágnyom, áldjon meg az Isten, én szívemből kívánom. Nyújts kezel és csókod meg, tehát őket. Fáj nagyon a szívem, mert te tőled búcsúzom. Mert lesz nekem egy hű szerető férjem, kivel az Istent én holtomig dicsérem. Szeress engem, szeresd a férjem is, megháláljuk mi is, és meglásd anyám, az Isten is. Mert ahány szál virág van a rétnek mezejében, ahány csepp víz van a Tisza medrében, annyi áldás szálljon jó anyám a fejedre. Nyújts kezed! Na de félretéve minden hülyeséget, kedves vendégek, én még az utolsó szójogán szerették szólni az én vőlegény barátomhoz. Hát nagyon sajnáljuk, kedves vőlegény, könybe lábad a szemünk. Ha te most megnősülsz, mi lesz mi velünk? Szomorúan állunk, közben meg majd nevetünk rajtad, ha néha napján nejed miatt káromkodik ajkad. Lábad megremeg, ha nejed szólít, és te majd annak is örülni fogsz, ha ő beszél, nem pedig ordít. Meg kell hát nősülnöd, mondjuk még visszaléphetsz. Egyebet nem, hát bocsánatot, azt nagyon sokat kérhet. Hát nősülj meg, Laci barátom, mondjuk a házasság igáját itt a nyakadon látom. Na de én azt kívánom neked, hogy hosszú legyen ez a járom. Habár ezen a szombati napon egy csacsival több lesz a világ.